Ha ezt a 4 jelet tapasztalod magadon, akkor teljesen biztos, hogy magas a kortizol szinted. Az első, hogy annak ellenére, hogy folyamatosan hidratálod a bőrödet, azt érzed, hogy száraz, feszül, kellemetlen, vízhiányos, talán még hámlik is. A második az, hogy reggel duzzadt szemekkel és vagy fejfájással ébredsz. A harmadik, a szem alatti sötét karikák, táskák, amikkel bármit csinálsz, ezek nem akarnak elmúlni. És a negyedik, az pedig a megereszkedett arcbőr, a finom ráncok, finom vonalak. Ezek mind a magas stresszhormon következményei. De a jó hír az, hogy ezeket meg lehet szüntetni, mégpedig úgy, hogy a stresszhormon szintjét csökkented a testedben. Erről lesz szó augusztus 27-én a workshopomon, ami ingyenes, de regisztrációhoz kötött. Megtanuljuk, hogyan tudod a stresszhormon szintedet normalizálni, és hogyan tudod visszafordítani a stresszhormon okozta bőrelváltozásokat. Gyere, tarts velem, regisztrálj, link a videó alatt.